családok 5-6%-ában igényli az apa a gyermekgondozási díjat. Hát nálunk pont így volt, hogy igényelte a férjem a gyermekkel, úgyhogy ebbe a kevésbe vagyunk benne. De hajlandó lenne egy évig otthon maradni, mondjuk a gyerek 1 és 2 éves kora között egy kisgyerekkel, amíg a felesége dolgozik? Hát hajlandó lennék, csak én nem bírnám ki otthon. Olyan beállítottságú vagyok, hogy nem bírok egy helybe ülni, tehát nekem ez annyira nem. Sokkal könnyebb lenne kommunikálni arról, hogy mik ennek a rossz oldalai, hogy miért rossz egy 1 éves gyerekkel bezárva lenni egy hétig, mert éppen influenzás. Szerintem megváltoztatja az alapvető férfi-női szerepeket, és ezt a férfiak nem tudják lelkileg feldolgozni, hogy nem ők a család fenntartók. Hogy ugye alapvetően régen a nők feladata ugye az volt, hogy legyen otthon a gyerekkel, amíg a férfi keresi a kenyeret. Na most, hogyha a férfi marad otthon, akkor ebből a státuszból kiesik. Ez olyan alapvetően értékelési problémákat okozhat, amiért nem vállalják. Mi cigányok vagyunk amúgy is, nálunk nem szokás dolgozni a nőknek, háztartásbeli munkát végezzenek, és a férfiak pedig legyenek derékek és tartsák el a feleségüket. Volt, aki furcsálotta, csak most nem mondták a szemünkbe, de nem igazán foglalkoztunk a környezet véleményével, megmondom őszintén.